Főtisztelendő paptestvérek, tisztelt polgármester asszony, képviselő asszony, Krisztusban szeretett testvéreim! Az egyik közhely az, hogy az ember közösségi lény. Többféle közösséghez tartozunk életünk folyamán, kezdve a családunkon át, bölcsöde, óvoda, iskola, munkahely, lakótelep, sorolhatni többféle módját azoknak az együtteseknek, amelyek kísérik földi létünket. Az embereknek egy jó része, egy csoportja az egyházhoz is tartozik. Ahhoz a közösséghez, amely az üdvösségre, az Istenre irányuló közösség. És a forrása az a kiinduló ponthoz vezet bennünket vissza, a Szent Háromságos egy Istenhez. Hiszen valljuk azt, hogy Isten egy, de nem magányos. A Szent Háromságos közösség lett azután minden közösségnek az ős forrása és példája, így a Szent Család is. Az idők folyamán az egyházban szükségessé vált, hogy különféle közösségek alakuljanak, hiszen voltak szerzetes közösségek, voltak nagy püspöki közösségek, de ahogy a városokból kikerült az egyház, hiszen először ne felejtsük el, hogy városokban kezdődött el a kereszténység élete, akkoron a nép körébe küldtek ki papokat, a plébánosokat, a nép papjait, a plebs annyit jelent, hogy nép, és megvalósultak a plébániák, és az egyház történet tanúsága szerint az is már vagy 1600 évre nyúlik vissza, hogy plébániái vannak a katolikus egyháznak. Így van ez magyar földön is, és hát a mi egyház megyünk abban a kiváltságban maradt meg, hogy a plébániáknak többféle formáját őrzi mind a napig, mind a mai napig. Ugye Budapesten, vagy nagyon nagy városban, csak egyféle plébánia van, nagyvárosi plébánia, de itt az eltűnt idő nyomában járva még vannak olyanok, amelyek szinte már egy templom és néhány háznak a közösségét tartják meg. Hát nem is olyan rég Kígyós pusztán voltam, Gárdján pusztán, ahol 60-70 évvel ezelőtt még szép számmal voltak emberek, még iskolás gyerekek is, és most már csak időnként jönnek össze ott az emberek. Aztán vannak egészen kis falvaink, ahol sajnos fogyatkozik a lakosság, de még megvannak, ha oldallagos ellátással is, a plébániák. Vannak aztán nagyobb községek, nagy községek, amelyiknek még esetleg iskolái is vannak. Aztán vannak a mezővárosi plébániáink, mint a legtöbb Bács-Kiskun megyei kisvárosunkban található plébánia, és hát a legnagyobb városunkban, Kecskeméten is több plébániája van a Kalocsa-Kecskeméti egyházmegyének. És ez egy egészen fiatal plébánia közösség, legalábbis plébánia és templom mértékével mérve. Egy ember életében azonban már igen jelentős idő, a 25 esztendő,
hiszen addig felnő egy nemzedék, illetve aki akkor 25 éves, az jó középkorúvá válik 25 év múltán, vagy aki akkor 50 éves volt, most már az idős emberek közé tartozik, ha él. Hát én itt voltam 25 évvel ezelőtt, pesti szeminárium előjárójaként hoztam egy kecskeméti növendéket, és így ilyen szomorkás örömmel vettem részt a templom alapkövének a letételén is, hiszen az előtte való évben alakították át az egyházmegyéket, és akkorom még úgy tűnt, hogy én Váci egyházmegyés pap maradok, annak ellenére, hogy központi szolgálatra rendeltek be, és hát ezt sokszor elmondtam, hogy egyik ilyen fájdalmam volt, hogy Kecskemét városa elkerült a Váci egyházmegyéből, és én ennek többször hangot is adtam, még a növendékeim előtt is, ezért történhetett meg az, hogy amikor érseknek kineveztek, akkor az egyik volt növendékem, egy lapon írta, amiért annyira sajnálta, hogy Kecskemét elkerült az egyházmegyéből, hát most visszakapta. Úgyhogy akkoron is itt voltam, és nyomon követtem a plébániának az építését, és hát a mostani evangéliumi szakasz paradox módon utal az egész plébániának is templomnak az építkezésére, hiszen van egy ilyen hasonlata Jézusnak, hogy ha valaki tornyot akar építeni, akkor leül és számadást tesz, hogy föl tudja építeni. Mire vonatkozik ez valójában, ez a példázat? Tehát arra, hogy a keresztény embernek számadást kell tennie, hogy ha ő belefog ebbe az életformába, akkor ő be tudja fejezni. Nem csak arról van szó, hogy hát első áldozásig még járok, aztán utána abba hagyom, hanem akkor azt a tornyot be kell fejezni. De itt visszatérve a fizikai valósághoz, hát bizony sokszor kellett a toronyépítés segíteni, hogy befejeződhessék, s hála Istennek azért be is fejeződött, és itt vagyunk, és örülünk annak, hogy egy virulens egyházközsége a Kecskemét városának, illetve az egyházmegyénknek. S roppant találó volt az elnevezés a Széchenyi város lakótelepének közepén vagy szélén, ki tudja, hogy ide olyan templomot építettek, melynek a plébániája is és a temploma is a Szent Család nevet viselte. Hiszen már akkor is ugyanaz volt a helyzet, mint most, hogy a családok eléggé zilált állapotban voltak. Még ott is, ahol egybe van a család, de ahol lakótelepen élnek az emberek, ott bizony elmagányosodnak. Nem sok kapcsolatuk van a másik emberrel, hiszen voltam újpalotai káplán, 70 ezer ember élt ott, egy-egy szalagházban legalább 4-5 ezer ember, de abból a 4-5 ezer emberből jó, ha ismerte a mellette lévő szomszédját az a városlakó. És minél többen vannak az emberek egy lakótelepen vagy egy házban, annál kevésbé ismerik egymást. Ez egy ilyen szociológiai igazság. És ennek ellensúlyozására is nagyon jó volt a Szent Család nevet adni ennek a plébánia közösségnek. Egyébként a Szentírási alapon is ezt mondhatjuk, hogy teljesen közösségű szemléletű a Jézus által alapított Isten országa, és az abból kisarjadzó egyház, Jézusnak a példázatai nem azt mondják, hogy ilyen individualista módon Isten és én kapcsolatba kell kerülnünk, hanem mi egy közösségnek a tagjai vagyunk. És a példázatok erre mutatnak, és meg is szólítja a követőit, hogy kisd egy nyáj, de nyáj, vagyis együtt van egy közösség, amelynek felelősséget kell viselnie a másik iránt.
mert akkor közösség a közösség, hogyha felelősséget érzünk egymás iránt. Szent Pál apostol, aki nagyon sok egyház községnek a megalapítója volt, vagy elkezdte, az még egy érdekes hasonlatot is mondott a római világból véve, bizonyos Menénius Agrippának az akkori iskolás gyerekek között elterjedt meséjét az emberi testről, hogy föllázadnak az emberi test tagjai, hogy a gyomor nem csinál semmit, csak elemészti a sok étket, és egyébként semmi haszna. És hát föllázadnak, hogy nem fognak adni a gyomornak ételt. És uram, fiam, mi történt? A szem elkezdett elhomályosodni, a kéz elgyengülni, a láb is, és így tovább. Ilyen jó kis tanmeseként mondták el a gyerekeknek, arra utalva, hogy ahogy a testben minden tagunkra szükség van, a látszólag olyanra is, ami hát meg is lehetnénk nélküle, de nem lehetünk meg nélküle, ugyanígy van az egyház tagjaival is, és ő Krisztus titokzatos testének mondja, misztikus testnek, hogy összeköt bennünket Jézus Krisztusnak a személye. Ő a fő, ennek a testnek ő a feje, és oda tartozunk, hogy a katolikus egyház vallja a hierarchikus rendet, hogy mi nem demokrácia vagyunk, hanem hierarchia. De ez nem uralmat jelent, hanem szolgálatot. Jézus szándéka szerint. Aki első akar lenni köztetek, legyen a másiknak szolgája. És hát ugye a püspök nevében, vagy előtt ott van egy ilyen hosszú kereszt, az nem ilyen egyharmad analfabétaságra akar utalni, hanem arra a tapainos ígére, hogy a régi püspökök odaírták, hogy ők a kicsiny és alázatos szolgálja a közösségnek. És hát abban vannak diákonusok, akik nevükben is hordják azt, hogy ők szolgálattevők, a papok a szolgálati papsághoz tartoznak, és végül is mindenkinek azzá kell lenni az egyházban. És egy ilyen közösség, a hierarchikus is, élhető közösség, mert nem önző módon magára gondol ott mindenki, hanem a másik javát is keresi. Sőt, azáltal válik boldoggá, hogy a másik javát keresi. Azok az egyház községek tudnak megmaradni, ahol vannak olyan emberek, akik vállalják a mai időkben is azt, hogy túl a egyébként meglévő gondjaikon, amelyek hát mindenkinek vannak szép számmal, egy közösségben, egy egyházközségben azon fáradoznak, hogy az az egyházközség élni tudjon. És ezáltal otthonná válik az emberek számára. Már a zsoltáros azt mondta, hogy otthonom lesz Isten háza. És hát a plébániának is valójában azzá kell lenni otthonná, különösen akkor, amikor az emberek széthullott családokba szinte nem is találnak már otthonra. Akkor legalább legyen egy ilyen közösség, és ezt örvendezve látom, láttam nem egy alkalommal a gyerekek, a szülők és a nemzedékek összetartozásában. Hát ezért adunk hálát és köszönetet a Jóistennek a 25 esztendőjét, a Szent Család plébániáért, és hát, ahogy mondottam is, ez nem egy olyan semmire sem kötelező klub, ahol hát azért úgy jól érezzük magunkat és összejövünk, egyébként hát mindenki végzi a maga tevékenységét, hanem olyan közösségnek kell lenni, amelynek van egy nagy célja. Az Isten országának az építése és az üdvösségre való irányulás. Mert az egyház azért van, hogy az üdvösségre vezessel az embert. És úgy alakít ki közösséget. Hát mi valljuk a szentek közösségét. Benne van a hiszek egybe. Vallom a szentek közösségét. Ami itt elkezdődik, annak kell kiteljesednie. Ezt hisszük. És ezért is akarunk tagjai lenni annak az egyház községnek, amelyikben vagyunk. A hála mellett dicsőítjük az Istent, köszönetet mondunk a Jóistennek, én személy szerint még azoknak is, akik bármit is tettek ezért a plébániáért, egyház községért, és adja Isten, hogy a
következő 25 évet, a nagy jubileumot minél többen itt majd megérjék, és ez az egyházközség viruljon, fejlődjön Isten dicsőségére és az emberek boldogságára. Amen. Hiszek,